az a felvezető, felütő kérdése a mai előadásnak, hogy rende a lelke mindennek. Ezen a dián nem szétcsúszott a kerttervezés felirat, de a végén majd megpróbálok egy szóval, vagy egy mondattal válaszolni, hogy én hogy gondolom ezt. Van egy aktualitása ennek a előadás sorozatnak tulajdonképpen, nem csak ennek az előadásnak. A múlt héten volt a Nemzetközi Biodiverzitás napja, már mindennek van nemzetközi napja, hát ennek is van. Mégpedig az 1992-es emléknap ez, amikor a biológiai sokféleség egyezményt elfogadták Nairobiban. Miről lesz szó az előadáson? A bevezető gondolatok után két fő témakört szeretnék érinteni. Egyrészt a növényalkalmazás témában, ott kiemelném majd a fásítást és a zöld falaknak a szerepét. A harmadik téma pedig a vízmegtartás lesz. Kitérek a talajtakarásra, az övárokra, esőkertekre, vízvisszatartó gátakra, zöld és kéktetőkre és a vízzáteresztő burkolatokra. A víz az elég fontos, és úgy gondolom, hogy ezekről mindenképpen szót kell ejteni. Bevezető gondolatoknál egy idézet. A kertből benső kertembe léphetek. Úgy gondolom fontos, hogy mindenkinek olyan kertje legyen, ahol megtalálhatja azt a dimenziókaput, ahol benső kertjébe léphet. Akár biodiverz ez a kert, akár kevésbé, de szerintem minden kert előbb-utóbb azzá válhat. Egy kis reklám a szakmánknak, hogy mifán terem a tájépítész, mert ez mindig kérdés lehet, vagy kérdés szokott lenni. Az anekdota szerint az építészeknek kertészek vagyunk, a kertészeknek pedig építészek. Az igazság valahol a kettő között van. Az építészek általában épületeket terveznek, vagy ha szabad terekben gondolkodnak, akkor is nem nagyon fektetnek hangsúlyt a zöld felületekre, a növényalkalmazásra, ellentétben a tájépítéssel, akinek meghatározó a tervezés során az, hogy milyen növényeket tervez be. A kertészek pedig hát alapvetően a növényanyag előállításával foglalkoznak, fenntartással, kivitelezéssel. A tájépítész egy olyan tervdokumentációt hoz létre, ami alapján a kertész alkothat, illetve betervezik azokat a növényeket, amiket előállít. Mindenképpen a szakmáknak az együttműködését is kiemelem, ezek fontosak, hogy együtt történjenek. Lassan térjünk rá a fajgazdag kertünkre. Miért legyen fajgazdag a kertjeink, legyünk egy kicsit önzőek, legyen jó nekünk, tehát legyen jó az embereknek az, hogy fajgazdag a kertünk, hiszen az ember is a természet része, és minél természetesebb a kertünk, szerintem annál jobban érezzük mi is a kertben magunkat, hiszen a fajgazdag az az egészséges kert, ami egészségünk záloga is lehet. A kert jótételményei azok szintén nagyon fontosak, hiszen minél fajgazdagabb a kert, annál több beporzás történhet, ezáltal több a termésünk. A kondicionáló hatások alatt pedig azt kell érteni, hogy a növények milyen egyéb szolgáltatásokat idézőjelben nyújtanak nekünk, például árnyékot adnak, megkötik a port, kiszűrik a méreganyagokat, stb. A biológiai aktivitás értéket azért tettem ide, mert ez is annyiban kapcsolódok ide, hogy mostanában pályázatoknál előírt célérték lehet. Holnap is egy ilyen pályázat kapcsán megyek megmérni azt, hogy be kell mutatni, hogy a fejlesztés során nem csökkent a biológiai aktivitás érték, tehát legalább annyi zöld felület van egy területen, mint a fejlesztés előtt. De jó a kert élőlényeinek is, hogyha fajgazdag a kertünk, hiszen táplálékláncok alakulhatnak ki, ezáltal egy ellenállóbb ökoszisztéma jön létre, és élőhelyek létesülhetnek, vagy létesíthetünk akár mi is, vagy létesíthetnek önmaguktól. De harmadik szempont jó a szemnek is, hiszen ahogy még időszámításunk előtt az ókorban Cicero mondta, a változatosság gyönyörködtet, és miért ne gyönyörködhetne a sokféleséggel felruházott kertünk. Mielőtt belevágnánk a kert kialakításába, vagy a kert tervezésébe, két fontos gondolatot írtam fel. Az egyik a megfigyelés.
egy tervezési folyamat sokszor nagyon gyorsan le kell zavarni, de hogyha van időnk arra, hogy a saját kertünkbe megfigyeljük a meglévő folyamatokat, az nagyon hasznos lehet, hiszen olyanokra derülhet fény, amiket magunktól nem is gondolnánk. Ha jól kérdezzük a kertünket, akkor az jó válaszokat adhat adott esetben. A negyedik dimenzió, szokták mondani, hogy a kert az 4-dimenziós műfaj, ugye a három dimenzió a térbeliség mellett az idő az nagyon fontos tényező. A kert az nem csak napról napra, de évszakról évszakra, évről évre is változik. Ez fontos figyelembe venni, amikor elkészül egy kert, az még nem nyújtja azt a képet, nem nyújtja azokat a dolgokat, amit egyébként a tervezés során elterveztük. Időre van szüksége, és az embernek pedig ehhez türelemre. Pár gondolat a térszervezésről, hogy hogyan alakítjuk ki a kertünket, ez pár alapgondolat. Én fontosnak gondolom, mint tájépítész, a tájkapcsolatot. Ezt többféleképpen elérhetjük, például őshonos fajoknak a telepítésével. Jó, hogyha van a kertünkben egy olyan szeglet, ahol a környező tájnak a természetben is fellelhető növényei megtalálhatóak, és hogyha olyan szerencsés adottságú a kertünk, hogy vizuális kapcsolatot tudunk teremteni a környező tájjal, akkor meg szószoros értelemben van egy tájkapcsolatunk. Ugyanakkor fontosak a határvonalak is, hiszen a kert attól kert, hogy el van kerítve a környezetétől. Én szerintem valamilyen határvonalat meg kell húzni, hogy érezzük, hogy hol van a kertünknek a vége, a határa. Ez a szomszédok szempontjából sem mellékes. A konkáv terek alatt azt kell érteni, hogy olyan tereket kell, olyan térhatásokat kell kialakítsunk a kertbe, amik átülelnek minket. Tehát elől az alacsony növények, és a háttérben a magasabb növények, tehát akár így vertikálisan, de horizontálisan is olyan íves tereket, amik nem taszítanak, hanem bevonzanak minket a kertbe. A határvonalakhoz kapcsolódnak a sövények, amik mint élőhely lehetnek jelen a kertünkben, tehát célszerű kihasználni azt, hogy nem csak műszaki megoldásokkal nyúlunk a kert lehatárolásához, hanem adott esetben sövényeket ültetünk. A mozaikosság szintén fontos. Norbert említette itt a bevezetőben, hogy lépőkövekről, vagy már nem is tudom, hogy fogalmaztál, kertbe tudjanak az élőlények ugrálni, tehát ha sok fát ültetünk, azt ne a kert egyik végébe zsúfoljuk össze, a másik részen meg nem történik semmi, csak nyírjuk a füvet, hanem szépen legyenek elosztva a kertben a különböző szintű növények, és akkor egy egységes diverzitás jöhet létre szerintem a kertben. Ami nagyon fontos szerintem a szegélyek. A szegélyek ugye azok a vonalak a kertjeinkben, amiből minél többet kellene létrehozni, hiszen az eltérő adottságú élőhelyek határvonalai ezek, ahol mind a két érintett területeknek a fajai jelen vannak, vagy jelen lehetnek, ezért itt a legnagyobb a fajgazdagság. Tehát minél több szegélyt hozunk létre a kertünkben, annál jobban hozzájárul ez is a fajgazdagsághoz. Hát például, hogyha van két pont között egy 5 méteres szakaszunk, és nem egyenesen nyírjuk le a füvet, hanem teszünk bele, most lehet, hogy nem 5 méter, mert az túl rövid, de hogyha mondjuk 50, és abba teszünk kanyarokat, akkor meg tudjuk növelni a szegélyeknek a hosszát. Második témakörben egy-két növényalkalmazási alapelvet szeretnék ismertetni. Az első kérdés, őshonos vagy idegenhonos? Hát ebbe a könyvben rögtön az első pont az, hogy kerüljük az idegenhonos fafajokat. Én ezzel egy kicsit vitába szeretnék szállni. A képeken csak idegenhonos fajokat tüntettem fel. Füge, madárbirs, datolyaszilva, magnólia, ötlevélkéjű vadszőlő és naspolya. Szerintem ezek legtöbb kertben előfordulnak, és senki nem átkozza ki őket. Még ezek idegenhonos növények. Tehát én úgy gondolom, hogy igenis van helyük a kertekben az idegenhonos növényeknek, ha másért nem, azért, mert megváltozott a klímánk. És lehet, hogy ezek a növények nem a mi klímánkon fejlődtek ki, és tudják azokat a
a környezeti adottságokat elviselni, de a mi klímánk is megváltozott. Tehát miért ne lehetne a növényanyagot is megváltoztatni, hozzá idomítani, természetesen észszerű keretek között, mindamellett, hogy az őshonos növényeknek is fontos szerepe van, mint ahogy már említettem a kertben, tehát a kettőnek a arányát kell szerintem jól beállítani. Örökzöld vagy lombhullató. Nagyon divat szokott lenni az, hogy a kertjeinket tujával vesszük körbe. Egyébként a babérmegy, az ult tuja a bal felső sarokban. Lehet örökzöldeket ültetni, nincs ezzel semmi gond. Én úgy gondolom, hogy ebbe is a diverzitásra nyugodtan lehet hangsúlyt fektetni. Tehát nem kell egy fajnál leragadni, hanem van egy hosszú sövényünk, akkor miért ne lehetne több fajból, nem csak babérmegyből, hanem például tiszafából, vagy korallberkenyéből, mint ahogy a felső képeken látszik, kialakítani. És a lombhullatókkal viszont nagyon színessé lehet tenni. Tehát én egyébként lombhullató párti vagyok, direkt tettem olyan télen veszélyükkel is díszítő, színhatásukkal díszítő növényeket, amikkel fel lehet dobni a kertet. A bal oldalon a boglárkacsernének a vesszője látható, ez télen is ilyen zöld színű. Középen a sárga veszélyűsom, jobb oldalon alul pedig a fehérsomnak a szibirika fajtája. Tehát ősszel is tudunk színpompát vinni a kertbe, és ezt kombinálva az örökzöldekkel nagyon jó kontrasztot és színt lehet belevinni a kertbe. Biodivers kiültetések, ugye ez már a nevében is ugye a fajgazdagságról és a változatosságról kapta az elnevezését. Egyre több ilyen kiültetést találhatunk például körforgalmaknál, vagy évelő kiültetések során a közterületeken. Ezekben elsősorban évelőket ültetnek, ezek a hangsúlyosak, de egy olyan például a sziklakert, ami a családi házakban is sok helyen megtalálható, az jellemzi ezeket a növényeket, hogy hasonló ökológiai igényük vannak. Tehát például a sziklakertben nagy fényigényes, szárazságtúrú növényeket ültetünk. Úgy kell összeválogatni ezeket a növényeket, hogy hasonló fenntartási igényűek legyenek. Illetve, hogy az év folyamán változatos képet alkossanak, tehát legyen olyan, ami tavasszal virágzik, illetve végig nyáron, aztán más fajok pedig ősszel. Amikor a természet alkot, nem mindig mi alkotunk egyébként, és néha pihenhetünk, és rábízhatjuk a természetre, és hogyan alakulhatnak a dolgok, aki kicsit akarja lazábban kezelni a kertjében a történéseket. Itt a spontán megjelenő növényekre gondolok, amelyek közül legszembetűnőbbek nyilvánvalóan a gyomok, amiket gyepálunk ki egyfolytába, de néha jöhet olyan gyom is, amit meghagy az ember, mert szépen virágzik például. Ide tartoznak az özönnövények, amikkel óvatosan célszerű bánni, például bálványfa, egyike a legintenzívebben terjedőeknek, de lehetnek olyan területek, annyira ledegradált, rossz adottságú helyek, hogy pont az özönnövényeknek a példányai lehetnek azok, amivel hirtelen kezdhetünk valamit, hogyha gyorsan kell például fát ültetni, vagy zöld lombtömeghez jutni. Ha nem csinálunk semmit, nyilván beindul a szukcessziós folyamat, ami tulajdonképpen a beerdősülés folyamata, és a végén egy idő után erdő lesz a kertünkben. Ezt jelzi, hogyha például vadrózsa vagy kökény bukkan fel a gyepben. Vagy például a fák sarjai beindulnak és jönnek a vadhajtások, ezekből lehet válogatni. Tehát, hogyha valaki szereti a vadrózsát, miért ne lehetne egyet megtartani? És akkor az őshonos növényeknél tartunk, és a tájkapcsolatnál. Ez a kép a mi kertünkbe készült, egy rétes almafa, ilyen kétöklömnyi hatalmas rétes almák vannak rajta, és ez a ritka kivételekre példa. Az egyik legkáprázatosabb fánk, már gyümölcsöt adó fánk a kertben, magától nőtt. Tehát ez is a természetnek az ajándéka, vagy a tervezése, hogy ilyen növények lehetnek. Tehát nem kell mindent egyből kihúzni, mert lehet, hogy egy idő után csoda lesz belőle. Nyilván, hogyha a fák árnyékában vagyunk, és ott nem nő meg, például a füvet szeretnénk, de hát erről lehet, hogy le kell mondani, mert a fűfélék ezek köztudottan fényigényesek,
és a fák árnyékában más jellegű növényalkalmazást kell folytatni. Megoldás lehet például a mulcsozás is, vagy pedig úgynevezett árnyéki gyeppotló évelőket célszerű ültetni. Ezek azok a növények, amelyek nagyon jól bírják a fáknak az árnyékát, tehát akár mély árnyékba is lehet növényeket ültetni. Szárazságtűrő fajokra hoztam példát, podagrafű, bőrlevél, gyöngyvirág, gólyaorr, téli zöld vagy erdei berkipimpó. Ezek erdei ajnövényzetből származó növények, és nagyon jól be tudjuk azokat a árnyékos helyeket ültetni, ahol egyébként gyepesítésre például nincsen lehetőség. És ha már a fák alatt vagyunk, miért mumus a dió vagy a diólevél? Faluhelyen azért ez ilyen, én szerintem mumus, mert ezt mindenki égeti és szörnyűködik, hogy úristen, söpörni kell, stb. De a fa jugló nevű vegyülete alleopátiás hatással bír, ami azt jelenti, hogy sírázásgátló hatása van, és a növényeknek a fejlődését visszavetheti, tehát ezért nem szeretik sokan a diót, vagy nem tudnak, nem minden növény bírja a dió árnyékában van a lomb alatt az életet. Tudni kell viszont, hogy vannak kivételek, tehát vannak olyan növények, amik vígan el vannak a diófa alatt is, tehát nyugodtan lehet olyan növényeket ültetni. Én most egy-két cserjére hoztam példát, például borbolya, aranycserje, májvacserje, boróka vagy a ribiszke, állítólag el van a diófa alatt is, de évelőkkel is próbálkozhatunk. A cickafarka, árnyéklilium, orbáncfű, íris, őszirózsa, gólyaorr, ezek talán bírják a diófa alatt is. És igen, a diófa levele is komposztálható, nem kell elégetni, nem kell zsákba gyömöszölni, egy kupacba kell tenni, és kísérletekkel be van bizonyítva, hogy fél év után ez a vegyület lebomlik, 9 hónap után pedig megfelelő komposztálás után bármilyen veteményes vagy virágföldi felhasználásra alkalmas a diófa leveléből származó komposzt, tehát nem kell idegenkedni a dió levelétől sem. A növényalkalmazásban a második témakör a fásítás, mert szerintem a fák a legkarakteresebb, legmarkánsabban jelenlévő elemei a kertünknek. Nézzük meg, hogy mi van az utcafronton, mert érdekes lehet, hogyha a házunk előtt akarunk fát ültetni. Ugye ez közterület általában, és hogyha közterület, az már nem a miénk, nagyon sok szabály vonatkozik. Erre érdemes körüljárni a témát, hogy milyen fákat, vagy hogy lehet ültetni. És van egy pár jogszabály, amit célszerű tanulmányozni. Egyrészt a fák védelméről szóló kormányrendeletet, a helyi építési szabályzatot, településképi rendeletet és különböző szabványokat, hogy egyáltalán milyen fajokat és hogy mint lehet ültetni. Például akácot és nem kanadai, hirtelen akartam mondani. Tehát vannak olyan fajok, amiket nem lehet ültetni, a rendelet tiltja, amerikai kőr is ezt kerestem, viszont megengedi, hogy kertészeti változatait ültessük, tehát például egy gömb akác az már ültethető. Ez a kép egy átlagos magyar településnek a úgynevezett spagetti térképnek is mondják, a piros csíkok a út alatt futó közműveket jelöli. Célszerű fásításkor legalább 2 métert hagyni ezektől a közművektől. Lehet, hogy az adott közműszolgáltató kevesebb védőtávolsággal is beéri, de hogyha, és majd kicsit előre lapozok, jönnek a közművesek, és feltúrják az utat, akkor a fának a gyökérzete olyan mértékű károsodást szenvedhet, hogy mondjuk ennek a nyírfának a helyében nem lennék. Visszatérve még, hogy honnan néztem ezt a közműtérképet, az eépítés.hu oldalon bárki hozzáférhet, akinek van ügyfélkapuja, és megnézheti a saját portálja előtt, hogy milyen közművek futnak, és ehhez lehet igazítani később a fásítást. Tehát a gyökerek és a közmű, ezek örök harcban vannak egymással. Célszerű, ha nincs hely, akkor inkább ne ültessünk fát szerintem. Az utcafrontba, akkor a fatelepítést azt vigyük be a házon belülre. Nem csak a föld alatt vannak korlátozó tényezők, hanem a föld vagy a levegőben is, például a légvezetékek. Ezen a képen valaki úgy gondolta, hogy
egy fehér fűszfával majd ő befásít. Hát gondolom az áramszolgáltatónak a hozzáállását, amikor minden évben jönnek és galjazni kell. Látható, hogy egy lyukat kell mindig belevéssenek a lombkoronába, ami hosszú távon nem tesz jót a fának. A szomszéd már előrelátóbb volt itt előbb, gömb-akácot telepített, ami nagyon jó példa arra, hogy hogyan lehet olyan alacsony gömbkoronájú fát ültetni, ami kifejezetten alkalmas légvezetékek alá. Van egy nagyon jó táblázat, amit én nagyon szeretek, ez a közterületi sorfák jegyzéke, a Magyar Díszkertészek Szövetsége állította össze, és elérhető PDF formátumban az interneten. Azért jó, mert rengeteg információt ad a fákról, azon túl, hogy milyen magasra nő, koronaszélesség, magyar fajta elérhető-e a hazai faiskolákban, allergéne, és még egy csomó dolgot megtudhatunk. Tehát nagyon jól lehet kisakkozni, hogy melyik lehet az a fa, amit szeretnénk ültetni. Nem csak közterületen, de a saját kertünkben is természetesen. A fasorokról általában az jut eszünkbe, például itt a Kossuth Lajos utcában, hogy végig nyugati ostorfákkal van beültetve, hogy egy fajból vannak ezek a fasorok. De most van egy olyan irányzat, és pont a klímaváltozás miatt, hogy igenis biodivers fasoroknak is van létjogosultsága. Budapesten elkezdték ezeknek a kísérletezését. A Fiumei úton van egy biodivers fasor főkert kivitelezésében, aminek az a legnagyobb előnye szerintem, hogyha jön egy fajspecifikus kórokozó, például egy kőris támadó kórokozó, az egész fasor kőrisből van, akkor futs az egésznek. De hogyha minden egyed más és más, akkor lehet, hogy a kőrisek kihalnak, de a többi megmarad. De lehet, hogy a kőrisek se halnak ki mind, mert nem tud fáról fára terjedni olyan gyorsan ez a kórokozó. És hát végül is csak ez egy szubjektív dolog, hogy egy vegyes fasor is lehet szép, hiszen az erdőben is lehet elegyes erdő, hogy különböző fajokból, fajtákból. Fásítás telken belül lépjünk be a kertbe, és akkor a kertbe hova ültessünk fákat, ha már az utcafronton ültettünk, vagy éppen, hogy nem ültettünk. Itt a telekhatártól való távolság az, ami szerintem meghatározó. Sok esetben helyi önkormányzati rendeletben is szabályozzák és meghatározzák, hogy fa mérettől, tehát a fának a kifejlett méretétől függően hova lehet ültetni. Például megmondják azt, hogy diófát 5 vagy 8 méterre lehet telekhatártól ültetni. Ezeket szerintem fontos, hogy figyelembe vegyük. Alapszabály szerintem az, hogy a kifejlett fának nézzük a lombkorona átmérőjét, legalább annak a felét hagyjuk el a telekhatártól, és akkor nagy gubanc a szomszéddal nem lehet. A különböző mikroklímájú tereket legegyszerűbben a fákkal tudjuk létrehozni, az árnyékos és a napos réteg kialakításával. Milyen messzire ültessük őket? Hát legalább a tőtávolságunk egy lombkorona méret lehet, hogyha szeretnénk, hogyha az adott lombkorona szépen kifejlődjön, és az a karakterhabitus az jól érvényesüljön. De van ennek egy ellenpéldája is, például a Miavaki erdő, amiről Csató Tibor tud helyi tapasztalattal szolgálni, de ha rákeresnek az interneten, miről van szó? Miavaki, ő egy japán botanikus volt, aki úgy gondolta, hogy olyan fatelepítést végez, hogy nagyon egy jól előkészített tápanyagban gazdag talajon sűrűn ülteti a növényeket. És akkor a növények egymás konkurenciája miatt, a fényigényük miatt elkezdik húzni magukat, és nagyon gyors lesz a növekedésük. A pesti Miavaki erdő egy 3-4 éves állomány, 2-2,5 méter így fotókon vagy videón, amit én láttam. Tehát nem kell nagy területre gondolni, mondjuk 40 négyzetméteren 120 csemetét elültet az ember ilyen kicsit, és behozzák aztán a később a nagy faként elültetett fáknak a magasságát. Gyümölcsfáknál viszont pont a benapozottság lehet az érdekes, hogy beérjenek a gyümölcsök és a beporzás az megfelelő legyen. Tehát mindig a cél lehet a döntő. És ha már gyümölcsfák, itt a beporzó párok is nagyon fontosak.
Lehet, hogy azért nincs valamelyik szilvafán termés, mert nincsen beporzó pár. Valaki gyümölcsfát ülvet, de gondolom, hogy aki kertészkedik, annak egyértelmű. Meg kell nézni, hogy kell-e beporzó párt ültetni, hogyha öntermékeny, akkor nem, de például, hogyha valaki egri piros almát szeretne, akkor itt vannak táblázatok, interneten elérhetőek, ki lehet keresni, hogy milyen beporzó párra van szükség. Klímaváltozással bejött az új fogalom a fáknál is, a klímafák. Mik ezek a klímafák? Hát a klímafáknak az a tulajdonsága, hogy azon túl, hogy várostűrők, tehát bírják a légszennyezést, sózást, szárazságtűrést, egyéb más tulajdonságuk is van. Például hosszú a lombtartásuk. Erre ellenpélda például az egyébként nagyon divatos selyemakác. Igaz, hogy nagyon jól bírja a hőséget, mert Iránból származik, tehát a Közel-Keletről, de május elején, aki leülne az árnyékába, az még pirosra sütheti magát, ellentétben például egy japán díszcseresznyével a jobb alsó sarokba, ami ilyenkor már lombot hozott. De ha lombja van, az sem mindegy, hogy milyen lombja van, fontos, hogy egészséges lombja legyen, mert az igazi. Nyilván alkalmazkodnia kell a szélsőséges klímához, tehát a különböző klimatikus viszonyokat tűrnie kell, például az extrém magas hőmérsékleti ingadozást is, az alacsony csapadékos időszakokat, hosszú legyen az élettartama, betegségekkel szemben ellenálló legyen, és lehetőség szerint nagy lombkoronája legyen. Ezek közül egy pár példa, mondjuk nem mindegyik nagy lombkoronájú, de a bal felső sarokban a tatárjuhar, tőle jobbra a júdásfa, balra középen az a galagonyának egy fajtája, a páfrányfenyőt, azt mindenki ismeri, az örök túlélő, élő őskövületként tartjuk számon. A bal alsó sarokban egy magyar nemesítésű hársfa, a Szent István hárs, és a jobb alsó sarokban pedig a közkedvelt japán cseresznye és a klímafák közé sorolható. A harmadik téma a növényalkalmazás során a zöld falak. Nekem ez az egyik kedvenc témám, mert ott is tudunk zöldíteni, és ott is tudunk a növényeknek a kondicionáló hatását kiaknázni, ahol egyébként nem tudunk semmilyen növényt telepíteni. Ez nem más, mint maga a házfalak. Egyik kedvencem, ez Székesfehérváron található a rózsaház, gyönyörű futórózsával van a történelmi belváros egyik homlokzatban befuttatva. A zöldfalak az egy szerteágazó dolog. Én azokat a zöld homlokzatokat említem, vagy taglalom röviden, amelyek kúszónövényekkel vannak befuttatva, hiszen lehet más növényekkel is, edényekben elhelyezett növényeket is lehet, ennyi edényes növényekből is lehet zöld falat kialakítani. Milyen előnyei vannak ezeknek a zöld homlokzatoknak? Védik a homlokzatot. Sok a hiedelem azzal kapcsolatban, hogy tönkreteszik a vakolatot és kártékony lehet. Kísérletek azt bizonyították be, hogy igenis pont az ellenkezője igaz, tehát hogyha alapesetben jó a homlokzat, tehát nem akar lemállani, tehát jó állapotban van, egy jó állapotú befuttatott homlokzatnak az élettartalmát megnövelhetik ezek a zöld homlokzatok. Például itt egy vadszőlővel befuttatott házat láthatunk Egerben, az Agyagos utcában. A lombhullatoknak az az előnye, hogy nyáron árnyékol, de amikor lehullatja a lombot, télen viszont engedi a napsugarakat, hogy melegítse a homlokzatot. Tehát energetikai szerepe szintén számottevő lehet. Mit tudnak még ezek a zöld homlokzatok más homlokzati kiképzésekkel szemben? Hát élnek. Ezt semmi más burkolat nem tudja, csak a zöld homlokzat tudja, hogy élnek, tehát növényekről van szó, és igenis megjelenik azok a hatások, amikért szeretjük a növényeket, párologtatnak, tehát hűtenek, csökkentik a városi hőszigeteknek a hatásait, megköti a port, és élő közeket alkotnak, tehát az ökoszisztémának az elemei lehetnek. Ez egy felnémeti ház, egy építész kollégának a háza, aki kötelekre futtatott fel tűzbabot és kerti hajnalkát. Tehát nem kell nagy dolgokra gondolni, nagyon egyszerűen is meg lehet
oldani az ilyen kialakítást. Egy nagyon jó összefoglaló táblázat a kúszónövényekről. Ezt azért tettem bele, hogy lássuk, hogy mennyiféleképpen kapaszkodhatnak föl a növények. Vannak olyan növények, amelyek igényelnek támszerkezetet, mert maguktól nem tudnak menni. Ilyenek a csavarodva kúszó növények, például ide tartozik a lonc. Akkor vannak a kacsos növények, például a szőlő vagy az iszalag. A támaszkodó növények közé tartozik a rózsa. Tehát ezek maguktól nem fognak felfutni a falra, hiába ültetjük oda a háznak a tövébe. Viszont vannak olyan ismert növények, amelyeknek teljesen mindegy, hogy mi van. A borostyán, ami ugye a léggyökerekkel, vagy pedig a vadszőlő, ami tapadó korongokkal rögzül, ezek fölmászhatnak a homlokzatra minden egyéb támszerkezet nélkül. Ez azért fontos, hogy a növénynek milyen kapaszkodási mechanizmusa van, mert nem mindegy, hogy hogyan állunk neki a növényeknek a rögzítéséhez. Ha egy loncot odaültetünk a fa tövébe, nem fog tudni mire felkapaszkodni. Egyébként én azt gondolom tapasztalatból, hogy egy fémháló, egy fémrács az, amire mindegyik növény egyébként ugyanúgy fel tud kapaszkodni, ez egy joker lehet. Nyilván egy megfelelő távolságot kell biztosítani a homlokzattól, például ha nem akarjuk, hogy ha a vadszőlő rákapaszkodjon a homlokzatra, mert mégis idegenkedünk tőle, akkor tartsunk annyi távolságot, hogy már ne tudjon rákapaszkodni. Hát ugye az egri parkolóház az egy őrület itt Egerben. Én voltam a tájépítészeti tervező, de nem azokat a növényeket ültették be, ami a terven volt, és ezért nem is működik. Tehát a Kertész utca felé nagyon jó a lonc, de nem fogja elérni a magasságát, mert azt alacsonyabb homlokzatra gondoltam. Az elültetett borostyánok azok nem olyan alacsony, 1 méter magasra növő borostyánok, amik nem fognak felérni a tetejére. A többi vadszőlő pedig hiába van ott a sodronyháló, már kapaszkodik rá a szerkezetre, és az építésznek direkt az volt a kérése, hogy ne arra menjen föl. Tehát a növénytelepítés úgy el lett rontva, ahogy csak lehet, ezért néz ki úgy, ahogy kinéz. Ez csak így zárójelben. Tehát fontos a tervezés, ezt csak azért szerettem volna felhívni a figyelmet. Egy-két nagyon egyszerű példa a konténeres telepítésre. A legjobb a talajkapcsolatos növényültetés, mert akkor tud a növényünk a legjobban fejlődni, és akkor a legkisebb a fenntartása. A baloldali kép az Bécsben készült. A bécsiek nagyon élen járnak a zöld homlokzatok kialakításában, külön programjuk van, lakossági pályázatokat lehet igénybe venni zöld homlokzatoknak a kialakítására. Egy egész magas konténerből indulnak a növények, azt nem is tudom, hogy milyen. Ezt csak azért hoztam, mert ez az ilyen bezzeg példa, de a középső példa az Egerben készült a Barkóczi utcában. Nekem nagyon tetszik, hogy egy terasznak az árnyékolását ilyen ügyesen megoldotta valaki. Virágládákból, amiből a muskátlit is lehet tenni, 5 levélkéjű vadszőlővel van beárnyékolva a terasz. Az 5 levélkéjű vadszőlő az, ami nagyon jól bírja a konténeres tartást, tehát ezt nagyon jól lehet alkalmazni ott is, ahol csak erre van megoldás. Tapasztalatból mondom, hogy a májusban elültetett vadszőlő dugvány nyár végére 2 métert képes nőni az első évben, tehát szuper. Nem muszáj hálót ültetni, a jobboldali kép az nálunk készült, a kúszónövény kísérlet egyik példánya, az 5 levélkéjű akébiának az esete, amikor szárítókötelet feszítettem ki, és azt néztem meg, hogy tényleg képes-e csavarodva kúszni föl, és hát így képes felkapaszkodni. Tehát nagyon egyszerű megoldásokkal is lehet ilyen dolgokat elérni. Egyébként télálló, tehát télen is megvan a lombja, tavasszal valamennyire elszárad, és utána újra kizöldül. Miért fontos a vízmegtartás? Ez a szomszédnak a kertje pár évvel ezelőtt, mikor kiöntött a Novajpatak. A paradicsomok ott úsznak. Tehát a klímaváltozás itt van, tehát nem jön, hanem itt van. Egyik fontos, vagy kézzelfogható tünete
az asszályok, majd azt követő heves esők. Tehát ki kell használjuk, amikor esik, nem várhatunk arra, hogy majd bármikor esik, mert nem esik mindig. Mit tehetünk? Tehát gyűjtjük a vizet hordókba például, de hát annyi víz nem fér bele a hordókba, amikor esik az eső. A legtöbb vizet a talajban tudjuk megfogni és tárolni, ezért olyan zöld felületeket vagy felületeket célszerű kihozni a kertben, amelyek vezetik a vizet, tehát cikkasztásra alkalmasak. Nézzük meg, milyen példák lehetnek arra, hogy megtartsuk a vizet a kertben. Kicsit kilóg a felsorolásból a talajtakarás és a komposzt, mégis nagyon fontosnak gondolom, mert olyan szempontból lók, hogy nem kerttervezés feladat, alapvetően nem inkább a kert fenntartásához tartozik, de nagyon fontosnak tartom, és ezért első helyen hoztam. Hiszen a legegyszerűbb vízmegtartás a talajtakarás. Hogyha takarjuk a talajt, akkor az nedvesen tart, plusz kevesebb gyom képződik, ha ügyesek vagyunk, és még felszíni komposztálást is végzünk egyúttal, hiszen egy idő után eltűnik ez a talajtakaró. Nem tudok olyan vastag talajtakarást tenni egy gyümölcsfa alá, ami a következő évben ne tűnne el. Tehát ezt nem lehet szerintem túlzásba vinni. Arra kell vigyázni, hogy például, ha már gyümölcsfáknál tartunk, hogy a fa tövéhez ne érjen hozzá a vastag mulcs, hogy a beinduló hőhatás például ne tegyen kárt a fa kérgében. A komposzt használat azért jó a vízmegtartásban, mert hogyha általunk előállított komposztot hozzákeverjük a talajhoz, egy lazább talajszerkezetünk lesz, humuszban gazdagabb, ami jobban el tudja nyelni a vizet, mint például egy full agyagos kerti talaj, például ami Novajon van. De tervezést igényelhet egyébként az, hogy hova tegyük magát a komposztot. Általában célszerű a kert sarkába elhelyezni, de mondjuk aki büszkélkedik vele, az teheti máshova is. A lényeg az, hogy valamennyire árnyékos legyen ez a helyünk, hiszen kellőképpen nedvesen kell tartani a komposztot ahhoz, hogy a lebomlási folyamatok beindulhassanak és végbe mehessenek. Nagyon fontos a talajkapcsolat, tehát ne legyen olyan komposzt, ne úgy hozzuk létre a komposztálót, hogy le van betonozva, mert akkor például a giliszták nem tudnak belemászni. Célszerű cserjéket telepíteni árnyékolás hatására, vagy meglévő cserjék tövébe ültetni. Vannak olyan cserjék, amik nagyon jó bírják a komposzt közelségét, például a bodza, mogyoró, bangita, fagyal vagy a húsossom. A komposztnak a határolását szerintem természetes anyagból célszerű megoldani, tehát elsősorban fából, de a legegyszerűbb prizmába rakva. Én évekig csak simán prizmába raktam, tehát egy kupac volt a kertben, de amióta nagy őzjárás és különböző jószágok járkálnak a kertbe, kénytelen voltam a raklapokból elhatárolni, hogy ne túrják föl. És kétrekeszes komposzt célszerű, ugye a friss és az érett komposzt külön tárolása véget. A következő témánk az övárok. Ez is a vízmegtartásnak az egyik fontos eszköze lehet, különösen lejtős területeken. Mégpedig ezek az övárkoknak az a tulajdonsága, hogy mintha egy megrajzolt szintvonal lenne, tehát a lejtőt keresztezik ezek a meghúzott vonalak, és az itt összegyűlt víznek van ideje arra, hogy a talajba szivárogjon, tehát sokkal üdébb és hosszabb ideig nedvesebb tud maradni a kertünknek az a talaja, ami az övárokhoz kapcsolódik, és mikrodomborzat is létrejön ezáltal, hiszen majd a következő képeken látni, egy kis dombocskát kell vele csinálni, és ha van mikrodomborzatunk, az már a mikroklímára is befolyással lehet. Ajánlom, aki esetleg utána akar nézni, nyilván több helyen lehet, én az esőután.hu oldalról hoztam fényképeket, fotókat, ötleteket. Hogyan kell nekiállni egy ilyen övároknak a kijelölésére? Ugye az a lényeg, hogy egy vízszintes vonalat jelöljünk ki a kertbe, ami meghatároz egy szintvonalat, és azon a nyomvonalon célszerű ezt az övárkot létrehozni. Van egy egyszerű házilag barkácsolható szerkezet, egy nagy A-keret, ami úgy működik, hogy amikor a két lába egy szintben van, a belógatott súllyal elhelyezett madzagot megjelölik ezen a vízszintes felületen. Tehát bármikor, ha máskor letesszük, és erre a bejelölt részen van a madzag, akkor a két lába az egy szintben van.
És itt a kis fönti képen látható, hogy mint egy körző el kell indulni ezzel a nagy A betűvel, és ott kell megállítani az éppen mozgó lábat, amikor ez a függőleges zsineg eléri a bejelölt vonalat. Tehát abban a pillanatban a két láb újra egy szintben van, és a két lábat összekötjük egy vonallal, akkor megkapjuk a szintvonalat. Érthető ez úgy nagyjából? Valamikor egyébként, hát nyilván ez akkor lehet érdekes, hogyha egy nagyobb kertről van szó, vagy bonyolultabb rendezésről, de szerintem nagyon érdekes és egyszerűen működő dolog, azért hoztam. Ezek a övárkokra nem kell nagyot gondolni, tehát 1-1,5 méter szélesek, és a kert adottságaihoz mérten lehetnek hosszúak. Lényeg, hogy a határoló rézsük enyhék legyenek, tehát ez a 3-1-es rézsű azt jelenti, hogy a rézsű alap 3-szor olyan hosszú, mint maga a rézsű magassága, tehát egy viszonylag enyhe rézsűt hozzunk létre, hogy tudjuk művelni, meg ne legyen nagy erózió. Hogyha nagy a kertünk, akkor érdemes 1,5-2 méter szintkülönbségenként egy új ilyet betenni, és akkor hatékonyan tudjuk a vizet felfogni. Az őszi kivitelezés azért jó, mert a téli csapadék egyből tud hasznosítani. Egy pár megvalósult példa itt a bal oldalon, hogy néznek ezek ki. A jobb felső képen látszik, hogy egy vízlencse képződik a föld alatt a talajban, ami ott tárolódik, és a fölé ültetett növények tudják a szárazabb időszakban is hasznosítani. Tehát amit kiszedünk földet, azt a lejtő felüli részre teszünk, hányjuk ki, és ebből lesznek ezek a kis dombocskák. Fontos, hogy ezek laza szerkezetűek maradjanak, ne döngöljük be, hogy a gyökerek jól át tudják járni. Gondoljunk azért a túlfolyó vízre, és hogyha megtelik ez az árok, akkor merre tud túlfolyni a víz. És tulajdonképpen bármit ültethetünk bele, hiszen ezek magas ágyásokként működhetnek, lágyszárúakat vagy évelőeket egyaránt, és nyilván a kezdeti mulcsozás sokat jelent abban, hogy ne legyenek gazosak. Szerintem nagyon jó képek, nem? Az a középső például. A következő nagy téma, nagyon divatos most, egyre inkább terjed, szuper, az esőkertek. Olyan mélyedések, amik mesterségesen hozunk létre. Tulajdonképpen egy laza talajszerkezet és a növényzet együttesen nyeli el és párologtatja az itt összegyűjtött vizet, hiszen pont az a célunk, hogy összegyűjtsük és szikkasszuk itt helyben a növényeket. Időszakos vízborítottsága lehet, de abszolút nem kerti tó. Tehát itt nincs vízfelület, maximum addig, amíg el nem szikkad a víz. Szintén egy ajánlott oldal az esőkert.hu, vagy a Wikipédiának az esőkert szócikke szerintem nagyon jó, aki utána szeretne nézni, hogy pontosan ezek hogyan működnek. Esztétikusak, szuper életteret biztosítanak, nagyon jó vízmegtartó közeget adnak, tisztítják a vizet is, tehát hogyha mondjuk burkolt útfelületről mondjuk egy kicsit szennyezebb víz érkezik ide, akkor azt nagyon jól megszűri a gyökérzóna, és a párolgásban, a hűtésben is nagy szerepük van. Hogy néz ki egy ilyen? Hát valahogy így keresztmetszetben. Általános szabály az, hogy legalább 10 méterre helyezzük el az épülettől, hogy a beszivárgó víz az az épületnek a lábazatát ne tudja bántani, vagy ne okozzon ilyen vizesedési problémákat. Hogyha felszínen vezetjük bele a vizet, azokat célszerű kavicsággyal burkolni, pont azért, hogy az erózió ne mossa ki a talajt. 15-30 méternél azért nem szabad mélyebbre tenni, hogy ne legyen pangóvíz. Ez még az a vízmélység, ami könnyen elszikkadhat, és akkor nem lesz ilyen iszapos, ingoványos helyzet utána. Olyan növényeket kell beleültetni, amik egyaránt bírják a szárazságot is, majd hozok példákat, illetve a vízzel telített talajt is bírják. Tehát egy speciális növényalkalmazásra van szükség, és nagyon fontos a talaj, tehát vízát eresztő talajnak kell lenni. 60% homok, 20% komposzt, 20% helyi talajnak a keverékéből kell, minél mélyebbet, de legalább egy fél méter 70 centi, ami nyugodtan mehet. A tetejét mulcsolni, hogy nedvesen tartsuk,
És akkor elvileg működik. Ki kell próbálni, valahol már kipróbálták, építik. A bal oldalon itt látszik ez a kavicsos rész, tehát itt folyik be a víz, nincs erózió, mert a kavics az nem engedi a talajt kisöpörni. Mulcsozták, tehát fenyőkéreggel van terítve, ez pedig a túlfolyó. Hogyha mégis nagyon sok víz gyűlne bele, amit már nem bír elszikasztani, akkor a tervezett módon az elfolyik tovább. Ez egy külföldi példa, de a másik kettő az Kecskeméten készült, felvétel. A fönti egy társasház udvara, a nagyon jó helyigénye, vagy a meglévő helyet jól kihasználva hozták létre, és változatosan beültették. És szintén kecskeméti példa a jobb alsó, ahol egy utcafronton, tehát a régi földmedrű árokból csináltak egy esőkertet, és így szikkasztanak. Szerintem ezek terjedni fognak, Pesten is közterületeken egyre több ilyennel találkozni, hogy így hoznak létre kertrészeket. Van egy mostani tervezési feladatom, ahol szintén szempont az, hogy minél több vizet megtartsunk a kertben, mert nincs árok, tehát nem lehet hova elvezetni az esővizet, és az volt a tervezési irányelv, hogy minél többet kerten belül, vagy telken belül, és például egy esőkerttel próbáljuk ezt megoldani. És nagyon sok vizet lehet benne szikkasztani. Milyen növények jöhetnek? Előbb már említettem, hogy száraz és vízzel telített talajt is bírniuk kellenek. Jellemzően lágyszárúakról van szó, például sáslilium, nőszirom, menta, kópvirág, sások, perjék, de fászárú növényzet is simán mehet, hiszen azok is nagyon jól tudnak párologtatni, például egy fűzfa, galagonya, veresgyűrű, som, bodza, kányabangita, nyír vagy a cseresznye. Igazából meg kell nézni, hogy melyik az, amelyik jól bírja, és akkor annyira a kezdeti vagy újszerű dolgok ezek, hogy nagyon kiforrott hagyománya még nincsen, de ez a szép benne, hogy lehet kísérletezni. A következő vízmegtartó eszköz a vízvisszatartó gát. Mi van akkor, hogyha valahol van egy vízfolyás, akár egy időszakos vízfolyás, és szeretnénk, hogyha ne zúduljon le, ne menjen tovább a víz. Na most ez nálunk készült a kertben. Novajon pecéknek hívják azokat az időszakos árkokat, amik a környező területekről hozzák le a nagy zuhé alkalmával a vizet, és a rendre a hordalék az pedig lent áll meg az utcai árokba, és már többször kellett kanalasgéppel kikapargatni. És úgy gondoltam, hogy valamit tenni kell, és ilyen rózsafonatos megoldással igyekeztem megállítani a hordalékot. Hát részben a vizet, de hát a víz az folyik tovább, de ami lényeg volt, hogy a hordalék is fennmarad, és eddig azóta nem is kellett lent talicskázzam vissza a hordalékot. Nyilván ezeket fent kell tartani, tehát idő után feltöltődnek a gátak mögött, és akkor újabbakat kell építeni, majd meglátjuk, hogy működik. A következő téma a zöld és a kék tetők. Ez már szerintem jobban benne van a közbeszédben, például a zöld tetők. Két fő típusa van, az extenzív és az intenzív. A bal felső sarokban az extenzív zöld tető látható, aminek az az ismérve, hogy szárazságtűrő fajokból áll, nagyon vékony a talajréteg. Például varjuháj fajok azok, amik előszeretettel ültetnek ezekbe a zöld tetőkre. Nincs öntözés és nincs rekreációs használat se, tehát ezek nem nagyon járhatóak, az ott lakóknak nincs kialakítva pihenőhely, stb. Ellentétben az intenzív zöld tetővel a középső képen, ahol már járófelület és pihenőpad is helyet kap. Nem csak egy szintű, hanem kétszintű növényállomány lehetséges, öntözik, rendszeres karbantartást igényel, de hát eléggé dekoratív is, nyilván a költsége is megvan. Mik azok a kék tetők? Hát nem zöld, hanem kék, tehát nem növények, hanem víz az, ami direktben tározódik. Olyan sekély kis medencéket hoznak létre kavicsal tele, amikor a lezúduló víz azokban tárolódik. Tehát nem a növénynek a
az ültető közege az, ami megfogja a csapadékot, hanem ezek a kavics mikromedencék, és ezáltal csökkenti a csapadéknak a lefolyási mennyiségét, ami azért fontos, mert a városokban egyre inkább tehát túlterheltek a csatornák, és muszáj amennyire lehet visszafogni ezeket. Egy nem szép táblázat, de behoztam, mert fontos lehet, aki zöldtetőépítésre szánja magát, ez az országos településrendezési és építési követelményeknek, röviden az OTÉK-nak, ez egy jogszabály, az 5-ös melléklete taglalja, hogy mi számít, hol van? Azt mondja, hogy extenzív zöldtető, félintenzív, intenzív és 3 szintes intenzív zöldtetőnek mennyi termőréteg tartozik hozzá, és a tetőkert összterületéből a telek zöld felületébe mennyi számítható bele. Hát ugye itt szoktak trükközni, hogy beépítik a házzal vagy épülettel a telket, a kötelezően előírt zöld felület már nem fér bele, akkor próbálják a tetőkerttel, zöld tetővel kompenzálni, és itt határozza meg azt, hogy milyen százalékban lehetséges ez. Ha valaki tavat készít, az 100%-ban beszámítható a zöld felületbe. Az utolsó ilyen vízmegtartó eszköz lehet a vízátteresztő burkolatok. A képen ez egy nagyon látványos ott fönt, ez egy műgyanta kötésű kavics burkolat. Ha lehet hinni a fotónak, akkor így folyik át rajta a víz, nem most ez tényleg vízátteresztő, viszont nem pénztárca kímélő megoldás. De lényeg az, hogy ezzel is nagyban hozzájárulhatunk ahhoz, a vízátteresztő burkolatokat alakítunk a kertbe, hogy helybe tartsuk a csapadékot. Nem kell ilyen drága megoldásokban gondolkodni. A hagyományos kötőanyag nélküli szórt burkolatok is nagyon jól megteszik. Zúzott köves, kavicsos megoldások ősidők óta jelen vannak. Ha pedig elemes burkolatokat választunk, de a terméskövet, térkövet, az a lényeg, hogy nagy fúgaszélességgel tegyük le őket, minél kisebb legyen maga a térelem, és minél nagyobb a fúgaszélesség, ezáltal minél több csapadék tud leszivárogni, és helybe tudjuk tartani, tehát nem folyik le a burkolatról a víz. Egyik klasszikus példa ugye a gyephézagos térkő, a parkolókba szokták betenni, és a jobb alsó képen hoztam egy példát, ami nekem annyira nem szimpatikus, mert műanyagból van, a műanyag gyeprács vagy kavicsfix, de ez is nagyon megy mostanában. A teljesség kedvéért betettem, de szerintem sokkal jobb például nála a stabilizált gyepburkolat, ami egy olyan speciális gyep, amikor nem csak a földbe történik a fűmagvetés, hanem a talajhoz zúzott követ kevernek, tehát egy felkeményített talaj, kavicsos talajt sző át a fűnek a gyökérzete, tehát autóval is járható, akár eső után is nem csúszik szét a lábunk alatt. Közeledünk az előadás végére, és egy kis könyvajánlóval is készültem, mert szerintem fontos az, hogy gondolkodjunk globálisan először, mielőtt hozzá kezdünk a kertünkhöz. David Attenborough az idén 98 éves, de még mindig nagyon jó könyvek jönnek ki a tolla alól, mondjuk főleg tolbamondással írta ezt a tavaly megjelent könyvet, szerintem jó olvasmány. Egy magyar kiadó, a Jordán Ferenc, Az ember vége, a természet esélye, jó kis magyar példákkal és a magyar viszonyokat szemléltető kritikákkal megfogalmazott írásról van szó, és Greta Thunberg összeállításában a klímakönyv, hát ez nagyon tudományos, egy kicsit nehezebben emészhető, de aki ilyen témában el szeretne mélyedni, annak ajánlható. Ami mind a három könyvben közös, vagy visszatekintő gondolat, ez a visszavadítás. Tehát mindenki ezt a gondolatot külön taglalja, hogy kellenek visszavadítani globálisan, tehát a földi ökoszisztémákban kellenek olyan területek, hogy vissza vannak vadítva, visszaadunk a természetnek. De ezt nem csak globálisan lehet megtenni, hanem a saját kertünkbe is. Tehát gondolkodjunk globálisan, de cselekedjünk lokálisan, és ehhez is nagyon jó
könyvek vannak. Hát nyilván a permakultúrában egy alapműként tartják számon a gajakertjét, de rengeteg biokert és ilyesmi kiadványok vannak. Itt arra kell figyelni, hogy ezek általában nyugati szerzők, és az ottani növényalkalmazás és javaslatok nem biztos, hogy a Pannon klímán, flórába is megállják a helyüket, de irányadónak mindenképpen jók lehetnek. És ami szerintem nagyon jó, legalábbis tervezőnek, a zöld infrastruktúra füzetek, ezek elérhetőek az interneten PDF formában is. A zöld homlokzatok, vízérzékeny tervezés, fahelyek kialakítása témában nagyon jó anyagok, és növényalkalmazásra és növényfajokra is jó útmutatást tudnak adni, vagy hogyha valaki például, mondjuk ez főleg pesti, ugye a belső bérházudvarok, de akár Egerbe is, vagy a környéken is lehet olyan udvarház, ahol annak a kertjének a kialakítása lehet fontos, és arra nagyon jó ötletek vannak. Úgy indultunk, hogy rend a lelke mindennek? Hát szerintem igen, ha az a természet rendje. Köszönöm a figyelmet.